1989-90-ben a közép- és kelet-európai rendszerváltozások látványos politikai eseményei mögött mélyreható gazdasági átalakulások is zajlottak, amelyeknek a kulcskifejezései a privatizáció, a liberalizálás és a vállalkozásfejlesztés voltak. Bár az egykori keleti blokk országait egységesnek szokták tekinteni, a piacgazdaság felé vezető út kiindulópontjai 1989-ben mégis nagyon eltérőek voltak. Az egyetlen hasonlóság ezekben a volt szocialista országokban az állami tulajdon hatalmas kiterjedése volt. 1989-ben Magyarországon a nemzeti jövedelem 80%-át a köztulajdonban lévő vállalatok adták, ami egy évtized alatt az 1990-es évek végére 30%-ra csökkent. A tulajdonviszonyok átrendeződése szempontjából tehát rendkívüli helyzetet teremtett a rendszerváltozás. 1945 után ugyanilyen helyzetet teremtett a II. Világháború vége, amikor Magyarország a szovjet érdekszféra része lett. Gyors és radikális átalakulás történt mindkét alkalommal, csak hogy ellenkező előjellel. 1945 után a szovjet mintára kiépülő magyar kommunista rendszer kártalanítás nélkül egyszerű kisajátítással állami tulajdonba vette az összes termelőeszközt, gyárakat, üzemeket és földeket. Az állami tervgazdálkodás keretei között működtetett vállalatok és intézmények hatékonysága azonban nem volt megfelelő, a politikai elvárások miatt szűk keretek között tartott gazdasági reformok pedig nem vezettek minőségi javuláshoz. Ráadásul a világkereskedelem kapitalista viszonyrendszerétől még a szocialista országok sem tudták teljesen függetleníteni magukat, ami elkerülhetetlenné tette annak beismerését, hogy az állami túlsúlyú gazdaság nem elég versenyképes, a szovjet típusú szocializmus gyakorlatilag néhány évtized alatt történelmi zsákutcába jutott. Ennek a felismerésnek a birtokában az 1980-as évek végére a polgári demokráciát és a piacgazdaságot visszaállítani szándékozó új politikai mozgalmak többsége egyetértett abban, hogy a szocializmust követő időszakban ismét a magántulajdon meghatározóvá válását kell elősegíteni Magyarországon. Ez volt a rendszerváltoztatás gazdasági fundamentuma. A szocializmus végnapjait figyelő nyugati országok és nemzetközi szervezetek számára az új helyzet azt jelentette, hogy a szocialista országokra, köztük Magyarországra érdemes odafigyelni, mert a magánosítás, vagyis a privatizáció folyamata új üzleti és befektetési lehetőségekkel jár a tőkeerős külföldi cégek számára. Az átalakulással kapcsolatban csak egy nagyon fontos feltételt támasztottak, békés és ebből fakadóan kiszámítható legyen. A reformkommunista politikusok és az ellenzéki mozgalmak tárgyalásos rendszerváltoztatásra vonatkozó elképzelése ezért kedvező nemzetközi visszhangra talált. A Magyar Szocialista Munkáspárt vezető testületei eleinte csak a vegyes tulajdonra épülő piacgazdaság létjogosultságát ismerték el, és kiálltak a közösségi tulajdon meghatározó gazdasági szerepe mellett. Azonban az erősödő ellenzéki és a külföldi nyomás hatására egyre inkább világossá vált a párttagok számára, hogy tényleges piacgazdaság lesz Magyarországon, és nem maradt semmilyen eszközük ennek megakadályozására. Ennek a felismerésnek a birtokában, részben a hatalomátmentés szándékával a gazdaság átalakulásához szükséges első lépéseket maguk a szocialisták tették meg az 1980-as évek utolsó éveiben. Megteremtették a kétszintű bankrendszert, azaz a központi banki feladatokat ellátó jegybank mellett kialakították a kereskedelmi bankok rendszerét, amik a lakosság és a vállalkozások felé hiteleket nyújthattak, lehetővé téve a beruházásokat. 1988-89-ben pedig a szocialista országgyűlés elfogadott 3 fontos jogszabályt: a külföldi befektetésekről szóló, a társasági, valamint az átalakulási törvényeket. A külföldi befektetésről szóló törvény azért volt mérföldkő a magyar gazdaság történetében, mert először tette lehetővé, hogy külföldi befektetők hivatalosan és jogilag garantált módon szerezhessenek részesedést magyar vállalkozásokban. A társasági törvény szabályozta a piacgazdaságban működő vállalkozások jogi formáit, és rögzítette az alapításukra, működésükre, felelősségi viszonyaikra, nyereségelosztásukra, valamint a megszűnésükre vonatkozó jogi kereteket. Ennek azért volt jelentősége, mert a szocialista rendszer csak az állami vállalati formát ismerte el, most viszont a gazdasági társaságok új típusai is létrejöhettek, például betéti társaságok, korlátolt felelősségi társaságok vagy részvénytársaságok. Az átalakulási törvény ezután biztosította, hogy az állami vállalatok piaci alapon működő gazdasági társaságokkal alakuljanak át.
A Kádár-rendszer utolsó éveiben tehát, még a politikai rendszerváltoztatás előtt a piacgazdaságra való áttérés pénzügyi és intézményi feltételei már megteremtődtek. Ez alapján indulhatott el az úgynevezett spontán privatizáció, vagyis a nemzeti vagyon tömeges magánosítása, még pártállami keretek között, és szabályozást, ellenőrzést teljesen nélkülöző módon. A spontán privatizáció során egyéni érdekek alapján választották meg a privatizációs partnereket, a privatizáció módját és feltételeit, a joghézagokat, a rosszul megfogalmazott törvényeket, a kialakulatlan jogértelmezést kihasználva. Az új tulajdonosok tőkeerős nyugati befektetők, vagy jó kapcsolati hálóval és ismerettséggel rendelkező magyar vállalkozók lettek, akik kedvező banki hitelekkel rendszerint mélyen a valós érték alatti áron jutottak hozzá állami vagyonhoz. Ebben a sajátos helyzetben a befektetői szerepkörben feltűnő nyugati gazdasági szereplők az állampárt által kinevezett vállalatvezetői kört, vagy azok szakmai környezetét tekintették partnernek, és velük kölcsönösen előnyös üzleteket kötöttek. A régi rendszer képviselői közül ezért az élelmesebbek haszonélvezői lehettek a magánosítás folyamatának, és a korábban meglévő politikai befolyásukat gazdasági hatalomra cserélhették. Az aktivitás leginkább a kommunista párt fiatalabb, dinamikusabb tagjaira volt jellemző, akik elegendő tudástőkével és politikai-gazdasági kapcsolatrendszerrel bírtak ahhoz, hogy sikeresen beilleszkedjenek a formálódó új rendszerbe. A Kommunista Ifjúsági Szövetség egykori vezetői között jócskán akadtak ilyen rendszerváltó sikertörténetek. 1989-90 során egy másik jelentős változás is zajlott, ami az állami ingatlan vagyont érintette. A magyar állam tulajdonában és a Magyar Szocialista Munkáspárt kezelésében a kommunista rendszerben 2500 ingatlan volt nyilvántartva. Joggal volt feltételezhető, hogy a rendszerváltáskor az állampárt vagyonát majd felmérik, felbecsülik, majd ezt a hatalmas vagyontömeget közcélra fordítják vagy értékesítik. Ezzel szemben a pártingatlanok jelentős része, több mint 2000 ingatlan, még a politikai rendszerváltozás előtt magánkézbe került, és mindmáig nem lehet tudni minden részletre kiterjedően, hogy ez miként történhetett. A Magyar Szocialista Munkáspárt megszüntette magát, viszont a kezelésében lévő vagyonnak csak a töredékét adta tovább a tévesen utódpártnak tartott Magyar Szocialista Pártnak, így nem maradt, illetve nem volt olyan szervezet, ami a pártvagyon sorsáért felelősségre lett volna vonható. Bár a később létrehozott állami számvevőszék az ellenőrzései során többször jelezte, hogy az MSZNP vagyon elszámolása sem teljesnek, sem hitelesnek nem tekinthető, az új országgyűlés azt végül mégis elfogadta. De a spontán privatizáció szakaszában lebonyolított kétesügyletek és a korrupciógyanús vagyonszerzések sötét árnyékot vetnek az 1989-90-es rendszerváltozásra. Az első szabad választásokon induló és az országgyűlésbe bejutó pártokból 1990 őszén nemzeti jellegű jobboldali kormánykoalíció alakult Antall József vezetésével. Az új kormány első lépése az állami irányítású és ellenőrzésű magánosítás megszervezése volt. Ennek többféle formája létezett. A legegyszerűbb a természetbeni vagyon visszaadás, vagyis a reprivatizáció. Ennek értelmében az államosított vagyont egyszerűen vissza kell adni az eredeti tulajdonosnak. Ha viszont hosszú idő telt el az államosítás óta, mint ahogy Magyarországon történt, az időközi tulajdonviszony befolyásoló változások, például fizikai állapot vagy értékváltozás, továbbá örökösödési és nyilvántartási problémák miatt ez nehezen kivitelezhető. Ezért a reprivatizáció elvét egyedül az egyházakat ért sérelmek orvoslása esetén fogadta el az országgyűlés, ami az egyházak által végzett közhasznú tevékenység miatt indokolható is volt. A másik lehetséges módszer a teljes vagy részleges kártalanítás, vagyis a kárpótlás volt. Az Antall kormány 1991-ben fogadta el az erre vonatkozó törvényeket, ami alapján a kommunista rendszer alatti államosítások, jogsértő elkobzások károsultjai, valamint a II. Világháború alatt politikai és egyéb okokból üldözöttek jóvátételt igényelhettek a magyar államtól. Az igénylők kárpótlási jegynek nevezett értékpapírokat kaptak, amit később a privatizáció során föld, lakás vagy részvényvásárlásra tudtak felhasználni. Folyamat nagyságrendjét mutatja, hogy összesen 1,8 millió igénylő volt, akik között 250-300 milliárd forint értékű állami vagyont osztottak szét kárpótlási jegy formájában.
A harmadik magánosítási módszer az állami vagyon értékesítése volt, aminek lebonyolítása során az állam már szakértői értékbecslést, nyílt pályázatot és versenytárgyalást írt elő, ami átláthatóvá, de ugyanakkor lassúvá is tette a folyamatot. A demokratikus választások után hivatalba lépő kormánynak viszont gyorsan bevételekre volt szüksége, mert a térség legnagyobb államadósságát kellett finanszíroznia. A több mint 20 milliárd amerikai dollárra rúgó magyar adósság több mint kétszerese volt a lengyelországinak, nagysága az akkori magyar bruttó hazai termék 80%-a volt. Az államcsőd és a nyomában járó gazdasági társadalmi megrázkódtatás elkerüléséhez ezért nagyon nagy szükség volt az állami vagyon értékesítésére. A kormány szorult helyzetét leginkább a piaci tapasztalattal és tőkével rendelkező külföldi befektetők tudták kihasználni, amik a feldolgozóiparban, az élelmiszeriparban, az energetikai, a távközlési és a pénzügyi szektorban jelentős tulajdonrészekre tettek szert a 90-es években. A külföldi vagyonszerzés megítélése felemás képet mutat. Egyrészt a költségvetési nehézségek miatt jó, mert a külföldi valutában megfizetett vételár növeli az állami bevételeket. Szakmai szempontból is jó, hiszen teljes joggal lehet várni a befektetőtől a technológiai újítások bevezetését, a jobb szervezettséget, a külföldi piacokhoz való hozzáférést, vagyis az export megerősödését. Másrésztről el kell ismerni, hogy a külföldi térnyerés a gazdaságban egyfajta politikai kockázatot jelent. És előfordult az is, hogy a várakozásokkal ellentétben az új tulajdonosok a könnyen megszerzett magyar vállalatokkal csak indokolatlanul gyorsan és sok nyereséget akartak szerezni, amivel hozzájárultak azok csődbe jutásához. Az 1990-es évek elején került sor a termelőszövetkezetek és az állami gazdaságok földtulajdonának értékesítésére is. Sokan bíztak benne, hogy a kárpótlás révén a földek végre visszakerülnek azokhoz, akiktől egykor elvették, vagy legalábbis olyanokhoz, akik saját birtokként művelik majd meg azokat. A földprivatizáció kérdése és a megvalósításának módja azonban hamar politikai küzdelmek témája lett. A független kisgazdapárt például a teljes reprivatizációt, vagyis a kistulajdonosok eredeti földjének visszaadását követelte. Ezt az elképzelést a Magyar Szocialista Párt és az Agrárszövetség célszerűtlennek és veszélyesnek, a legnagyobb politikai súlyú Magyar Demokrata Fórum pedig kivitelezhetetlennek tartotta. A legfőbb ellenérvük az volt, hogy a földosztás után az apró birtokokon folytatott élelmiszertermelés mennyiségi és minőségi visszaeséshez és ezáltal gazdasági káoszhoz vezetne. Végül a mezőgazdasági tulajdonviszonyok átalakulása privatizációval és a földtulajdonszerzéssel egybekötött kárpótlással valósult meg. A földprivatizációs folyamat során az egykori TSZ elnökök és agrárvezetők politikai kapcsolataik, információs előnyük és jogi jártasságuk révén könnyedén szerezték meg a legértékesebb földeket, a helyi kisgazdák sem elegendő információval, sem megfelelő anyagi háttérrel nem rendelkeztek ahhoz, hogy versenyre keljenek a benfentesekkel. A politikai és gazdasági átmenet zűrzavarában egy régi új agrárelit jött létre, aminek tagjait zöldbáróknak nevezték. Emellett a kárpótlás miatt tömegesen jelentek meg az egyéni gazdaságok, amik az összes termőterület 52%-át adták. Ezekkel a legnagyobb probléma az volt, hogy 4/5 részük 1 hektár alatti, piaci szempontból versenyképtelen gazdasági egységből állt. A rendszerváltozás idején a magyar gazdaság korábban kialakult szerkezeti problémái még inkább nyilvánvalóvá váltak és válsághoz vezettek. A tervgazdaság évtizedei alatt erőltetve fejlesztett nehézipari üzemek, bányák tömegével mentek csődbe, mert a piacgazdaság nyereségorientált viszonyai között sem további működtetésük, sem fenntartásuk nem volt gazdaságos. A rossz minőségű magyar ásványkincseket meglehetősen mélyről, költségesen lehetett csak kibányászni, ezért a bányavárosok sorsa, mint például Salgótarján, Komló, Ajka vagy Tatabánya megpecsételődött. A magyar kohászati üzemek, amiknek működéséhez hazai nyersanyagforrás egyáltalán nem állt rendelkezésre, ugyanígy jártak. A korábban nagy jelentőségű ilyen ipari központok Dunaújvárosban, Miskolcon és Ózdon is egyszerűen tönkrementek. A válságot mélyítette, hogy a külkereskedelmi kapcsolatok, amik Magyarországot 4 évtizeden át a keleti blokk országaihoz és a Szovjetunióhoz kötötték, teljesen felbomlottak. A magyar feldolgozóipari termékek a piacukat, a nyersanyagigényes ágazatok pedig az olcsó forrásokat vesztették el. A rendszerváltozást követően ezért a magyar gazdaság komplett ágazatai omlottak össze, és egész régiók kerültek hosszan elhúzódott gazdasági társadalmi válságba.
A 90-es évek elején munkások tömegei kerültek az utcára, és a munkanélküliség tartósan 10% fölé emelkedett Magyarországon. Az infláció mértéke elérte a 35%-ot, a fizetések viszont nem emelkedtek, így a reálbérek jelentősen csökkentek. Az új gazdaság szerkezet kiépülése és a fellendülés elindulása hosszabb időt vett igénybe, aminek alapját a beáramló nyugati tőke biztosította. Így kerültek előtérbe a nagyobb szakértelmet igénylő ágazatok, például az autógyártás és a gyógyszergyártást is magában foglaló vegyipar. Magyarország legfontosabb külkereskedelmi partnerévé Németország és Ausztria vált, és ebből a két országból érkezett a legtöbb befektetés is. Oroszországgal az energiahordozók kizárólagos importja miatt továbbra is megmaradt ugyan a kapcsolat, de ez csak 5%-os részt foglalt el a magyar külkereskedelemből. A rendszerváltozás után Magyarország gazdasága erőteljesen nyitottá vált, és fokozatosan a globális gazdaság része lett. Ez a jelenleg is tartó állapot nyugodt körülmények között olcsóbb árakat és versenyképesebb termelést eredményez, de válságos körülmények között a magyar gazdaságot nagyon sérülékennyé teszi. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. Ne feledd, a podcast leírásában próbára teheted a tudásodat is ezzel a témával kapcsolatban. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához tartozó, egyszerű választ igénylő érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a podcast, akkor iratkozz fel a csatornára, ha támogatásoddal segítenéd a munkámat, akkor a leírásban megtalálod hozzá részleteket. Jó munkát, sok sikert!